Milyen gyakori pénzügyi tanács teljesen hibás? A szüleim mindig azt mondták, hogy soha ne vegyek hitelkártyát. A fejembe verték, hogy a hitelkártyák maga az ördög, és hogy minden áron kerülnöm kell őket. Csak készpénzt vagy bankkártyát használjak, mert a hitelkártyák csak adóssághoz és anyagi csődhöz vezetnek. Így hát megfogadtam a tanácsukat, és soha nem vettem hitelkártyát. Aztán, amikor 25 évesen meg akartam venni az első autómat, elmentem a bankba, hogy hitelt kérjek. Azt mondták, nincs hiteltörténetem, és teljesen összezavarodtam, mert azt hittem, hogy nem hitelt felhalmozni jó dolog. De a bank kifejtette, hogy nem adhatnak hitelt, mert nem tudják megítélni, mennyire vagyok megbízható pénzügyileg. Végül legikhez kellett a hitelhez, ami hatalmas macsera volt. Ezután elhatároztam, hogy is szerzek egy hitelkártyát, ezt elkezdem építeni a hiteltörténetemet. Kisebb vásárlásokra használtam, és minden hónapban teljesen kifizetem. Kevesebb, mint egy év alatt a hitelminősítésem jelentősen javult. Most már nagyszerű hitelminősítésem van, és alacsony kamatozású hiteleket és hitelkártyákat kaphatok. Csak azt kívánom, bárcsak előbb tudtam volna, hogy a hitelkártya felelősségteljes használata valójában előnyös lehet.